Na sziasztok srácok, a mai videóban én, Gergő, Iván és Laci elmegyünk egy ágyazott épületbe bolyócskázni. És hát ilyen történt egy pár dolog, de nem spoilerezek, vegyétek elő a popcornt, az innivalót, például a szikszót, és hát remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó. Na, menjen is! Nos srácok, mindjárt itt a ház, meg is mutatjuk a macska alakú törést az ablakon. Elég durva szerintünk. Megérkeztünk is, mint ahogy látjátok. Ott a macska alakú törés, lehet, hogy nem annyira látszik, de... Aha, látszik. Ott van a macska alakú törés. És valaki ott kinéz, akkor meg összefosom a nadrágom. Szóval menjünk tovább, srácok. És hát kitűntünk kicsi a háznál. Nem leszünk sokáig, de egy kicsit azért felfedezünk. És ott egy másik. Egy papucs. Papucs? Nem, egy papucs. Vigyázzatok, azért bele nem léptetek a lóba. Vigyázzatok, elkapjon a fazdéma. Ez fantom. Igen, felszállítottak, hol van ilyen polár. Na szóval, és akkor elmondjuk, hogy a mai videó támogatója a Polár. De hogy, nem igaz polár. Amúgy, Iván, Geci, megtapostam ezt a macit. Szerintem most jön a Granny. Elő a patrányukkal, minden. Menjünk be a házba. Attól félek, hogy Nagyon kritikus show. Gyertek, menjünk be a házba. Erre, Geci itt egy esernyő. Várj, az így nézze meg jó helye? Geci, az. Vigyázzatok, fiúk, mert itt teli van aknával. Ott, de nem olyan ilyen, nem azzal, nézd, ott van. Ott, látod? Nézd, ott. Ja, tényleg, ott elől is van olyan Geci. Ez mennyire még? Hé, nem menj bele. Az már még, Geci, az már még. Nem menj oda, tesó, látod, mert az ott van. Vigyázzatok. Hú, de nagyon még. Várjatok, Ó, hát most aggam. Ó, ott be van szakadva a tető. Laci, elkértem a kamerát. Aha, köszi. Ott be van szakadva, srácok. Miért fosnak ki, de Geci? Oda van fosva. Itt van Lackó amúgy. Oda van fosva. Hallod, nézd, na mit kell összeom? Jó, fiúk, én megyök ki. Még azért nézzük. Itt ki alszik vajon, itt ki alszik? Akkor menjünk még az ablakhoz. Csak, halljátok, ezt adakadjuk, a mi videósai, ezt adakadjuk ezt a szobát. Ezt kisorsoljuk, ezt a szobát, egy izé, nézzük meg. Megye. Még itt ezt a szobát eljutunk. Szarosan izé, tehát... Fú, milyen szag van itt. Ez nagyon régies. Ott egy konnektor, abba beledünk a villát. Itt a soha. Mikor itt voltunk, nem volt valami kép? Ott mondtad, volt van még fény. Azt mértem, hogy ott miért van egy ablak, hogyha az még egy szobába vezetottam. Tényleg. Ezt látom. Ez itt miért van összekötve, fiúk? Hogy ne szakadj. Geci, azt hittem, hogy valakit láttam elmenni. Ez egy ilyen kis gyereket, két ruhába, ott elsuhant Laci mögött. Várjatok meg! Ezt annyira nem. Tényleg, egy pillanatban körbenéztem, annyit láttam, egy ilyen kis kék figura, világos kékruhás figura elsuhan Laci mögött. Én meg azt hittem, hogy Gergelynek a vízbe, hogy lökkel, azt hittem, hogy az van. Hogy attól ijesztetek meg. Na, menjünk tovább, srácok. Szóval, csá. Na, sziasztok srácok, itt is vagyunk a helyszínen. Nem ajánljuk, hogy csináljátok ilyeneket, mert van egy pár veszélyes dolog, üvegszélánk, stb. Na mindegy, be is mutatom nektek a helyet. Tehát itt van egy ilyen kis hely, itt van egy pár kuka, ott van egy ott van asztal, meg minden, egy bicikli. Vannak a másik biciklik. Meg van itt ilyen cuccoska. Várjál már egy tényleg. Meg ott vannak cuccok. Az előbb hallottunk valami nagyon-nagyon száz dolgot, nem tudjuk, mi volt az. De, ja. Szóval ja, itt bújóskázni fogunk meg mindent, de most zabálunk egy picit, szóval adjátok lesz egy kis magbenny. Van egy 50 forintos üveg.
Fú, te beszartam, azt hittem valaki itt van bent. Nem tudjuk, hogy srácok, még mindig kell van, de nem tudjuk, hogy magát fölötte. Nem mondom, hogy sötétedik, de már napra mentek el. Jó, gyertek. Együnk most már tényleg. Gyertek! Na, srácok, elő is pakoltuk a kaját. Van egy kakaós csiga, egy ilyen kis fán. Egy szétolvadt. Egy szétolvadt. Érted? Akkor együnk már. Igen, együnk. Csak várj, ide letálaszol. Így veszünk. Mert én nem akarok most kamerába lenni, ezt kívül. Várjál, tesó. Jó, hogy csöndbe kéne legyünk. Már mindenki tölti. Mindenki látszik. Felezzük meg, így négyben. Körülbelül mindenki látszik, csak Neked nem igazán. kell. Adjad. Akkor mindenki tölti. Nyami, mindjárt kiesik. Én nem kérek belőle sokat, mert nem eszek ilyen sok cukrost. Akkor Gabi neked kell. Ezek itt már téd. Ott van Gabi a tiéd. De. Ó, ez jó. Székkel, te kell leszni. Tudtam már meg a fánkat. Láttam. Ez az, hogy megkóstoltam már. Na most csak egészségtelen kajákat teszünk. Ez én videóm. Hát nagyon régi. Volt 9 perces. Vágatlan, bazd meg. Igen, vágatlan. Hát, na. Akkor még kicsi voltam. 9 éves gyermek. Amíg kicsi volt. Azon mondom, amúgy a pokolóról, azt nézem. Majom. Ez amit a kávé. Ja, pont olyan amúgy. Kávés. Na, de ne jelentkezik, mert most lesz a bújóska. Ja, bújócskázni fogunk. Minden? Szóval ma mindjárt jelentkezik a beköszönő bújócska beköszönőnél. Ja. Na, srácok, itt is vagyunk. Veszük fel. Ami kokad? Olyan terepülő. Volt régen egy kamera. Hol? Ott a kamerával vagyunk. Ó, tényleg? Jó, az valamikor le. Akkor nézzétek, van a kamera. Ebben nem lehet baj, nem? Én nem tudom. Hát, nem tudjuk, hogy lesz-e baj. Van egy csomó cucc, srácok. Miért tört nem megy előre? Nem tudom. Fogadjunk fel. Ja, elvileg valami gyár volt itt. Bro, az a moha, az olyan, mint itt lenne egy kapda. Amúgy igen. Van egy pár létre. Ó, gyertek, nézzünk be ide. Anyád, mi van itt? Szia, bika. Ott a bika. Azt a kurva. Mi a szó? Utcatábla, tesó. Petőfi Sándor utca. Arany János. Arany János. Hát a srácok. És ez mi? Vagy van kamera? Jó, nincs kamera. Az jó. Ez mi a... Meg tudna ez rázni minket. Itt a bika. Skacok. Itt a bika. Ez nem bika. Ja, de ez bika. Ez a sátánnak a jele. Nem, az a gót. Az a... Nem tudom már mi az. Kecske. A levágtászatú. Hallottam, hogy ilyen dübögés. Ilyen vas. Az volt. Az volt. Ja. Onnan hallottam. Az milyen ágy? Ja, az egy ágy. Az nem a ladály. Az a kórházi ágy. Ja. Hát az nem a ladály. Lada. Dehogy, az nem lada. Nézzük már el, ott még van egy ajtó. Ott van egy ajtó, srácok. Vigyázzatok! Üvegsziránk. Ó, mi van itt? Vigyázzatok! Nézzétek a lábatok elé, itt van egy csomó üvegsziránk. Mi a... Most lett időhozva. Itt volt. Most lett idehozva, akkor most már ki van szívva a nap.
Vigyázzak. Picikét már elvitték, basz meg. Nem, ott van. Az mi a fa? Oda fel van akasztva valami. Bírnám, ott lenne egy hulla mögötte. Én nem bírnám, basz meg. Ó, nézd. Itt egy csomó cigis. Ott be van szokotva. Jó, de most komolyan mondom. Itt a padlákon az úgy néz ki, mintha valami kettős számot vagyunk. Hol? Hol? Gyere erre. Ez ott, de az csak ilyen pókháló. Ez pokal. Pókháló? Bezumolok. Gyertek, pokal. Nem látok semmit a kameránál, de még itt simán sem nagyon. Ne fogjál meg semmit itt. Ne fogjál meg, de hülye. Maxon lenne kesztyünk, de nincsen. Én azzal leszel, hogy én nem is akarok belejöszni, basz meg. Ki tudja, hogy ki. De ez itt tevékenykedik a látszik, és mindjárt meghálom őket. Itt egy csomó focikapó. Háló. Tényleg. Itt egy csomó háló. Oly. Hát, fiúk, menjünk innen a rágba. Dehogy, megcsináljuk ezt a videót. Ezt lopták el, oké? Itt van víz, Geci. Hány éves az a víz? Nincsenek. Kussolj már, nincs. Ne folysz, de nincs itt senki. Amúgy is négyen vagyunk, meg tudjuk egymást védeni, hogyha egybe vagyunk. Csak általában a horrorfilmekben ilyenkor hal meg mindenki, amikor szétválnak, és már szétváltunk. Ott egy kocsi kerül. Ja, meg van egy csomó graffiti srácok. Jó, szerintem menjünk innen. Ó, bazd meg, azt hittem, hogy van ott valaki, de nem, az csak a tükörképünk. Hát menjünk már a tükörhöz. Hozzám már be egyet. Legyen az a izé. Tudod mi? Profil? Aha. Lehet csinálni képet. Tényleg, van egy tükör. Valaki meg fog halni. Hallod, én attól ijedtem meg, hogy hallottam valami hangot, utána meg az ordiba. Iván. Hol van Iván? De most ez hol? Iván! Ezt tudom arra mennem. Iván! Iván! Szerintem visszament a másik épületbe, ahol lettünk. De mi a faszért nem szólal meg? Meg akar minket ijeszteni. Ivi! Ivi! Nincs itt. Látszik, hogy kitermeltetek valamit, amúgy is kettem. Itt van, itt fut. Ó, Iván! Iván, hallunk téged, itt van ez a szar mögött szerintem. Iván! Szevasz. Te futottál itt? Jó. Azt hittem, hogy láttam volna. Gyertek akkor, gyertek! Ez bezummalak. Te buzi, te dobod a mohát, azt hittem megállítottam a videót. Azt a kurva! Mi van? Nincs itt semmi! Osztrot, nincs semmi. Vártok már mi! Csináljuk. Én is azt hittem, de még erre is van hely. Legyen csak az épületemben. Ó, hát ez tényleg nehéz. Magyarországon nincs medve, te hülye! Magyarországon nincs medve. Ne, jön valaki. Mit csináltok, hogy jönnek rendőrök?
elbújják a kukába. Hol léptem a bogyó? Mondanák, hogy csak egy videót. Én leveszem ezt a rendőri sapkát. Nem akarom felvenni most. Na, kezdődjön a bújócska, srácok! Srácok, kezdődik a bújócska. Én meg Laci leszünk a hunyorok. Mondjuk Laci inkább kameraman. Azt mondta, hogy legyen, hogy így ketten vagyunk. Vagy ők ketten, mi ketten, mert így biztonságosabb. Lehet, hogy csinálunk egy olyat csak be. Mindenki egyedül van, de nem tudjuk még. Szóval, ja, itt van ez a kis balta, amit Lacika elhozott a testvérjétől. Hagyjad már, Geri, bazd meg. Na. Van 30 másodpercetek elbújni. Addig mi menjünk oda. Go. Ja. Aha, go. Menjetek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Gyorsítsuk fel szerintem. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. Aki Aki nem megyünk! biztos, hogy a házban vannak amúgy. Hát, fix. Oda úgysem elnek kimenni. Oda biztos nem mentek. Ja. Ijeszgetni fognak amúgy. Itt van a papó. Ezt nem tudom. Akkor mehetek. Még a Covid idejéről. Azért van kórházi áll, a Covid miatt. Itt is. Próbálsz még. De hallod, ezek tudod milyen szájmaszkok? Mint az orvosoké, tudod? Itt van a rádió. Nem az. Bazd meg! De ezek azok szerintem. Szerintem nem maszkok. Srácok, írjátok le a kommentből, szerintetek ezek mik? Kórházi ágy. Mi a fasz, hogy mint egy bit? Ó, adja a kamerát. Jó. Zoomold be. Ó, piros valami. Mi az? Van ilyen? Gorki fasol. Gorki fasol. Nem, ez a fasol. Ó, De itt volt a fasol. Itt ott van egy karmon. Jó, hát a bármely. és úgy kórházi ágy, covidos cuccok, fertőtlenítésszer. Ezt vette észre. Tudod, mert ez édes. Imádom. Ezt már ki kell várni, ezt majd így terrorizálni már ki. De ezt tegyetek le. Nem, srácok, menjünk a következőhöz. Indul. Hallja, srácok. Kezdődik a bújócska. Hát először nem nagyon sikerült, elbújunk. Szóval, ja. Hát, ja, a szemünk látszott, de szerintem valahogy fix nem láttak volna. Ez tényleg kicsit lestem, srácok. És tudom, már mentek. De ez csak... Kutya. Mi?
Kibújtak ide, megyünk. Mellett állt. Óvatosan, halkan. Nem baj, van nálad kőbalta. Ezt meg az ott volt. De nem az, ott a ház. Van egy olyan ház. Ott volt. De van egy ház, ahol... Dolgocs. Merre? Menjünk arra? Ugye erre? Nem. Gyere erre. Igen. Amúgy hallod. Szerintem felgyújlott. Nem? Lehet, mert nézd ezt a fát. Meg ezeket nézem. Biztos nem Ez lehetett. éget. Biztos nem lehetett festék. Gondolom nem. Nem úgy lehet, hogy mikor volt ilyen vihar, akkor benézek az ablakon. Én benézek ezek az azon. Jó, én benézek el. Két a kártó. Hallod? Mi az? És valaki a kártót. De, menjünk erre. Jó, menjünk erre. Hello, guys! Jöttünk gyilkolni. Mi lenne, ha fenn lennének a padláson? Szerintem egy nincs rá. Csengő. Megnyomom. Hagyjad. Hát megnyomom. Nyomjátok meg a csengőt. Ding-dong. Megvan. Gyere erre. Erre biztos nem lehetek. Úgyhogy nem. Fűtünk csak be az ajtót. Ja, fasz! Elkezdi medve. Hol fogtam? Hát, jó. Arra nem lehetnek. Itt... Mondom, itt vannak. Ott egy láb, gyere be, gyere be. Ember. Van egy ember. Nagyon csendben. Megnézem erre. De mi van előbb? Itt bújnak valahol. Nem, erre nem mondom. Honnan a faszból jött az a medve? Ez is nyíles. Várjál. Nézd. De ne fogd semmit. Az erre itt van bent ebbe a szobában. Nem. Hátul vannak. Nézd már meg a nőt. Ott van még az a nő. Ott van. Fiúk, ne kiabáljatok. Ne kiabáljatok, már van egy nő. Gyere, menjünk ide. Itt be. Igen, innen jött a hang. És mögé nem tudtak volna bemenni. Mögé simán be tudnak. Hogy? Simán. Alig van bújóhely, hova bújtak? Hátra. Nem tudom, hogy láttam a cikket. Ha is csak ott pillanat. Na, hát akkor menjünk hátra. Hát jó, de akkor annak a nőnek el kell onnan mennie. Fiúk, és nem érdekel. Vagyis nem érdekel, hogy ott van a nő. Ő csak YouTube videót forgatom, szóval. Hát amúgy a nőt, az hol érdekli, hogy ti pár gyereket jártak. Gyere itt. Faszom, ez nagyon para. Ez kakas volt. Na! Adás előtt a videót már. Ez a részleg, amikor gyerekek. Mert volt nála egy ilyen... Srácok, ez baj.
babasírást hallunk. Nem tudjuk, hogy honnan jön. Konkrétan nem tudjuk, hogy honnan jön. Most nem tudom, hogy tartom a kamerát. De babasírás van. De tényleg, annyira, hogy... Gyertek be, gyertek be, gyertek be! Gyertek! Valaki dudol. Dudán. Ja, Dudán. Na, állj meg. Azt hittem, hogy valaki itt sétálott. Forgatóba az meg. Igaz, de geci. Én a félképpen iratkozzatok fel. Nyomjatok a lájkokat a videóban, mindent megtendünk a videó kedvéért. Igen, még nem megteszünk, srácok. Na, srácok, amit láttatok, szóval azt csináljátok, amit én mutattam. Mit mutattam? Megtaláltam a csengőt, bazdmeg, és mondtam nekik, hogy nyomják meg a csengőt. Ja. Érted? És Ja, megnyomtam igen. én a csengőt. Iratkozzatok fel, nyomjátok be a csengőt, lájkoljátok. Ja, és amúgy még nincs vége a videónak, de ha addig tetszik, akkor dobjatok egy lájkot, És iratkozzatok valószínűleg fel. az új Gabix és Fanta YouTube csatornára fog felkerülni. Nem, ez az én Meg csatornám. ha akarjátok, hogy a következő videóba beledobjuk Gergőt a kútba, akkor azt megtesszük szívesen. Igen. Igen, na. 100 like. Nem, 15 like, és izé megcsinálja. És 10 like-nál amúgy 200 like, 200 like. elmegyünk. 15 like-nál elmegyünk még egy ilyen... Nem egy ilyen hely. Ilyen törés volt. 15 like-nál elmegyünk egy házba, egy elhagyatott házba, és az egy emeletes ház, oda be fogunk menni, és hát ja, ott... Mindenkinek lesz POV. Igen, majd megpróbáljuk azt csinálni, hogy ne csak egy embernek legyen kamerája, meg minden. Szóval, ja, gonosznak azt mondom. Ez igaz. Hallottam a izét. Mi mondtam? Nincs itt semmi. Pusolj. Hallottam vas. Nem tudom most nem sem mutatni nektek. Ott volt egy ilyen férfi árnyék. Puszolj már! Megosztotta a vizet. Abból még szeretnék majd inni amúgy. Mi senki? Szóval, ja, srácok, mindjárt folytassuk is amúgy. Na, akkor most az lesz, srácok, hogy nem a hunyóknál lesz a kamera, hanem a bújóknál. Igen. Na de most azt szeretnénk, hogy egy darab hunyó legyen. Ki lesz? Egy darab keresem, szóval Gergő legyen, mert nálam most is a kőbalta. Jó, Iván lesz. Iván? Jó, hárman leszünk a izék, és nálam lesz a kamera, utána valamelyik. Nálam legyen valahol. Nálam legyen már. Jó, akkor ebben, de a következőben nálam lesz. Ja. Amúgy bárhol bújhattunk, nem muszáj, hogy valami. Nem, ők én leszek. Jó. De amúgy akkor legyen ketten, jó? Nem. Úgy akkor jó, hogy utána meg. Akkor én leszek Gerivel, és nálam lesz a kamera. De ne, legyen Geri Ivánnal. Csak akkor arra kell nem meg. Jó, csak a házban. Csak a házban. Nem csak a házban. Csak az épületben. Ne fordulj ide felé. Nyugodtan bújhatsz bárhova, Laci. Amúgy egyébként bújhatunk. Nem tudom. Basz meg, meg kell bújnom, már jön.
alszad. Jó. Az gázmaszk? Nem, tényleg nem gázolni. Geci. Jó, forsz. Többet nem mondjátok ki a Nem mondjátok ki ezt a Geri szót. Mi rímel a Gerivel? Menjünk akkor. Mi rímel a kasszával? Szerintem őket végeztem. Nem. Nem végeztem szerintem. Én bújok tudom. Jó, akkor Most most leszek Gabival, ti meg kettő. Jó. Akkor bújtok. De amúgy nem most szeretettem menni. Egyből is lehet. Ki lesz a hunyó? De most már legyen megint a hunyóknál a kamera, mert még a De nálunk még nem is volt. Kétszer volt a hunyóknál, eddig még csak egyszer volt a izéknál. De kíván leszel megint a hunyó vagy Laci? Legyen akkor Laci. Jó. Laci egyedül akarsz lenni, vagy jöjjön Iván hozzád? Tök mindegy, Iván akartál jönni? Legyél egyedül. Jó. A szóval, akkor most... Jó, azt ki lehet nyitni? Kívül, belülről, hallják? Belülről, ki lehet nyitni az ajtót. És én is akkor Már van nyitva. srácok, ha akarjátok, hogy ezt az autót nálam még kinyissuk. Azt tetszett. Mi? Nem tudom. Én ide bújjak, srácok. Ők ott. Oda bújjak, srácok. Oda bújjak. Gácmot. Gácmot. Már jön, srácok. És akkor a nagy gácmotot találtam, hogy csak na. De most nem beszéltek amúsan. Mert meg fog hallani, és akkor lebukok. Ott meg. Megfordítom a kamerát gyorsan. Megfordítom a kamerát. Azt a kurva. Jó, nem jön be. Láttam Gabit kibújni! Meg vagyok szerintem. Vérzik a fejem. De hogy vérzik? Ide betört? Gyertes fog viccel kívül. Ivát még nem találtam meg. Itt fáj. Nézd, itt bújtam. Ez, beleállt a 8-szor. Itt, ide. Ide. Nem vérzik. Nem. Csak fáj. Ez mi? Ezt nem is láttam, ezt a helyet. Egy kazán van. Ezt tett a csengőt. Most akkor itt vagyok még egyszer. Ezt a csengőt. Nyissuk ki az ajtót. Nyissuk ki az ajtót, gyere, nyissuk ki az ajtót. Nyissuk ki. Nyissuk ki. Ahogy tényleg, Iván, szerintem Iván visszament az ajtót. Na, nyissad. Jó, hagyd benne. Szia, Hácika!
Bújj be! Itt van a vegyszerszag, vagy hát olajszag inkább. Itt ilyen benzin vagy olajszag van. Ó, mik ezek a képek? Gyertek már be! Itt van csajokról kép! Itt van Itt vannak csajokról kép! Mi az? 180, 45, 37,5 kg, 150 cm vagy 110. Mi van? Mi van? Ott egy csomó fociláta. Molesztáló. Ez mi? Bro, ezek milyen képek? Bozd meg! Ezek mi? Miért vannak ezek itt? Én ezt nem értem, de lehet, hogy letilt engem ezért a YouTube. Chat. Ez mi? Mi a fasz? Bocsi, hallod? Mi lehet? Haon.hu. Várjál már! Mi lehet, hogyha ezek eltűnt emberek? De amúgy tényleg nekem is az a teória jutott eszembe. Chat, nézzétek meg, ezek eltűnt emberek? Nézzétek már meg, hogyha tudtok valamit, akkor mondjátok már. Szerintem a munkásoknak, mert ez egy gyár volt, szerintem a munkásoknak a feleségei vagy barátnőik voltak. De amúgy fingom sincs. De egy kép hiányzik. Tényleg egy kép hiányzik. Ide van egy Nem is csomó csak egy. mindennyújva. Hiányzik 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, igen. Az egy kép. Az egy kép, hallod, az egy kép? Nem. Ez egy papír. Kezet kell most. Ott a fiú. Ott van. Itt van kettő. Itt van. Kettő. Ez követni nem, mint személye. Én sem tudom, hogy meg És ez mi? Azt mondja Laci, hogy ez már biztos, hogy nem eltűnt személy. Srácok, baseball sapka. De ez nem... Súlyzózik. Na, azaz. Nyomjad neki. De egyszer ez az üvögés. Ami zenét hallottam. De mit mindent hallunk amúgy? Megyünk vissza, megyünk a checkpointra, ahol kezdtük. Ha menjünk oda, igen, a checkpointra. Gyere a checkpointra. Mit tudnánk? Na hát srácok, egy is lenne már ez a videó. Ha tetszett, akkor dobjátok egy lájkot és iratkozzatok fel. És hát, hogyha akartok, akkor becsatlakozhattok a Discord szerveremre, vagy bekövethettek TikTokkon. És hát írjátok le a kommentbe, hogy milyen videóim legyenek még, és akkor megcsinálom a ti ötleteiteket is, persze. Szóval hát ez a videó ennyi is lenne mára. Én Gabi voltam. Sziasztok!